miért nézel rám? Mi? Nem jövök tovább. Mi? Azt te puszi. Nem? Jó. De várj, ez ügytű vele. Nem akar semmit már megint. Múltkor is itt próbálkoztam nála, összerakja a kezét, valamit meg csak röhög. Várj, ennek fotog a útja. De várj, ennek meg fog törni a ujja. Mekkora? Hová? Na, vissza tényleg beszélünk, vissza levél vagy hallod, bazd meg. Hát mikor küldöttél foljára? Nézd, tetszik a képet. És így akarsz tőlem kicsit kapni? Megint itt rögtett. Ja! De az igen bőn a hajad. Titi! Ez egy igen bőn a hajad. Itt tüzé. Körül lekérdülök elé, de hallod. Csináljunk már valamit. Megpusztulok. De hallod, szőrös ordukat. Nem tudtam meg portálni. De hallod, ki van lyukodva szemben. De hallod, menj meg, hát itt a tekves vagy. Anya, meg is felteszed a pulcsimat, de. De azért létszés, azért nem kell keresni, amikor fogunk hozzá. Se menjünk.